Mi változott meg igazából a mostani piaccal? Az, hogy beléptek az intézményi szereplők. A BlackRock volt a legnagyobb. Ők az elmúlt egy évben a második legnagyobb bitcoin tulajdonossá váltak. A mai napig 375 000 darab bitcoinnal rendelkezik, 10 000 milliárd dollárnyi vagyont kezel, és nem fognak addig megállni, amíg egy nagy százalékát nem fogják birtokolni a bitcoinnak. Egy ilyen időszak előtt állunk, amikor annyira el fognak szállni az árak ezen a területen, hogy szerintem most még érdemes mindenkinek megfelelő projekteket keresni. Erre hoztuk létre egyébként a Pulse-t is, hogy mindenkinek legyen lehetősége profitálni gyakorlatilag az előttünk álló jövőből, hogy ezt időben fel tudják ismerni az emberek, és hogy legyen mindenkinek bátorsága, hogy merjen lépni erre a területre, mert valamikor be fog zárni az ajtó. Most még lehet bitcoint venni, 5 év múlva már csak szatosikat lehet venni.